Nos, sziasztok fiúk, lányok! Dani bácsi vagyok, most már végre sikerült pontot tenni egy nagyon hosszú húzavon a végére, ugyanis olyan problémáim voltak, hogy a számítógépem egy kicsit összeomlott. Most már sikerült megoldani ezt a problémát, úgyhogy most már tényleg ezerrel tudom nektek gyártani a kis filmeket, amivel remélem, hogy majd okosodni fogtok. Az első, amivel szeretnék itt most foglalkozni, itt az első kis videóba, az az, hogy elsőnek elnézést kérek, hogyha néha belebakizok, vagy nem úgy fejezem ki magam, hogy kellene. Igazság szerint nem vagyok annyira tapasztalt az ilyen videók gyártása terén, de ígérem, hogy fejlődni fogok, úgyhogy türelmet is, megértést kérek egyenlőre. Rendben van, srácok. Ugye novemberben elsőnek az olasz nyitást kezdtük, vagy azt tanultuk. Azt vettem észre, hogy nagyon sokat felejtettetek azóta. Úgyhogy úgy döntöttem, az első videót azt így az olasz nyitással kapcsolatban szeretném csinálni nektek. Egyrészt azért, ugyanis ez nagyon jó nyitás, tessék szépen alkalmazni és így okulni ebből a kis videóból. Rendben? Rendben. Tehát akkor az olasz nyitás az ugye az úgy kezdődik, hogy E2-ről E4-re lép elő a világos gyalog. Ez nagyon jó lépés, ugye megszálljuk a centrumot, sose felejtsétek el, hogy nem csak azt a mezőt szálljuk meg, ahol éppen van a bábunk, hanem azt a másik két mezőt is, gyalogok esetén legalábbis, ahol ütni tud az a bábú, ugye? Sose felejtsétek el. Valamint ugye ezáltal megalapoztuk annak a lehetőségét, hogy mind a vagy mind a futónk, mind a vezérünk ugye egy nagyon széles skálán mozoghat. Már is itt a táblán. Olasz játék esetén sötét szimmetrikusan válaszol, tehát E5-re lép a gyaloggal, ő is megszállja a centrumot, igyekszik kis helyet is szerezni magának. Itt a helyszerzéssel kapcsolatban, erre majd később erre rátérek, ez mély fontos, és majd ti is majd látni fogjátok, ez nagyon jól mutatja majd ez a mostani videó ennek a fontosságát. Olasz játék esetén világos, hogy kihozza a huszárját, ugye támadván a frissen kihozott sötét gyalogot, és ugye látjátok, hogy milyen sok helyre tud lépni a világos huszár. Mondjuk a D4-es mezőt annyira nem ajánlom, mert ugye a sötét gyalog ugye azt is támadja. Ezután sötét huszár, a sötét a huszárral lép ki a C6-os mezőre, ugye ezáltal megvédi az ő gyalogját, és ennek is a huszárnak is ugye számos lehetősége van. Az olasz játék során világos futóját hozza ki, mégpedig a C4-es mezőre, azért, hogy támadja a nagyon gyengé F7-es mezőt, ugye ez a leggyengébb mező a sötét soraiban, ugye, és ezt ugye egyelőre csak a király védi. Ugye hát ez érdemes az elején ezt támadni. Ezután sötét is kihozza az ő futóját, ő is egyébként támadja a világos leggyengébb mezőjét. Itt most gyorsan besatírozom nektek, egy pillanatra megállítva a játékot, azokat a mezőket, amit a pirossal, amit a sötét tud támadni vagy ütni, azokat a mezőket, amiket a világos tud támadni vagy ütni, és sárgával jelezem azt, amit mind a ketten tudnak esetleg támadni vagy ütni. Jó? Amint látjátok, ezt a sárga mezőket azt mind a ketten tudják támadni vagy ütni. Ez csak egy érdekes pillanatkép, hogy lássátok, hogy milyen színes a tábla, hogyha egyébként így mutatom meg nektek. Itt mindjárt máshogy néz ki itt a szituáció. Ezután világosnak egyébként van egy nagyon jó lépése, szerintem a legjobb a pozícióban. De világos egyébként egy kényelmes szituációban van, hogy tudna sáncolni, bocsánat, harmadjára már sikerült, oda irányítom az egeremet, tehát tudna sáncolni, ki tudná hozni a másik huszárt,
tud egy nagyon passzív D3-as lépést lépni a gyaloggal. Ezek különösképpen nem rossz lépések, de nem is olyan túl jók. Ebben a pozícióban, ha hiszitek, hanem az egyébként passzívnak tűnő lépés, a C3 a legjobb a pozícióban. Miért? Azért, mert világos mindenféleképpen szeretné a D4-es gyalogáttörést megkísérelni, sőt nem is megkísérelni, meglépni, és ugye a C3-as gyalog az ugye támogatja ezt a gyalog előrelépést, valamint a világos futónak egy kis rejtekhelyet is biztosít, fedezéket, hogyha esetleg úgy alakulna a helyzet, hogy valaki megtámad, vagy valamelyik bábúval sötét megtámadná, az egyébként ne felejtsétek el, hogy védtelen világos futót. Sötétnek ebbe az pozícióban van egy viszonylag jó és nagyon rossz lépése. Esetleg nézzük meg a nagyon rossz lépést, ez pedig nem más, mint az egyébként nagyon logikusnak tűnő D7-ről D6-ra való gyalog előrelépés. Ez nagyon rossz lépés, ha hiszitek, ha nem. Mégpedig a következők miatt. Világos így is úgy is meglépi a D2-ről D4-re való agresszív gyalog előrelépést, és sötét egyébként legrosszabb esetben veszít egy tisztet, legjobb esetben pedig kénytelen behódolni a világos akaratának. És nézzük ezt az utóbbit. Ugye egyértelmű, hogy sötét kiveszi a világos frissen előretoló gyalogját, viszont világos csak simán visszaveszi, és ezáltal egy ideális gyalogközpontot épített fel világos. Itt a gép is mutatja, hogy sötét kénytelen elmozdulni valamerre a futójával, mert ugye a gyalogok ütik. Sose felejtsétek el, hogy mind a huszár, mind pedig a vezérünk ugye támogatja a D4-en lévő gyalogot, tehát eléggé masszív védelme van. Ugye a sötétnek két lépése van egy nagyon rossz és van egy kevésbé rossz. Kevésbé rossz az, hogyha hátra húzza a B6-os mezőre. Nézzétek, hogy ennek nem sok látó távolsága van ennek a futónak. Nem igazán vannak jó kilátásai. Sose felejtsétek el, amit az előbb már mondtam, hogy ne csak azt a két mezőt nézzétek, ahol áll ez a két gyalog, hanem az előttük lévő 4 mezőt nézzétek meg, hogy ez a 2 gyalog 4 mezőt képes ütni. Ezáltal ilyen pajsként feltartóztatják a fekete tisztek kijövetelét, és a pajzs túloldalán ugye a világos tisztek állnak, ők pedig nagyon kényelmes pozícióban nyugodtan masírozhatnak előre, amikor a pont nem, de nyugodtan masírozhatnak előre, akárhova lehet őket navigálni, és ezáltal a világosnak nagyon kényelmes szituációja van. Vagy helyzete van. Hogyha esetleg sötét trükkös akar próbálni, vagy trükkös próbál lenni ebben az előző szituációban, akkor itt adhatna egy sakkot is, ez viszont ez egy nagyon rossz lépés. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy miért, akkor állítsátok meg a videót most, én annyi segítséget még előre adok, hogy világosnak más dolga nincsen, mint hogy kilépni a királlyal, és nem blokkolni semmivel, hanem inkább ellépni a királlyal. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy miért, akkor állítsátok meg a videót most. És gondolkozatok rajta. Hát ugye a sötét ugye nyilván most kihozna egy huszárt, ami nagyon logikus lépés, ugye is ez a E4-en lévő gyalog, ez védtelen. De itt most világosnak van egy nagyon jó lépése. Remélem, amikor kértem, hogy állítsátok meg a videót, akkor ezt is láttátok. Hogyha nem, akkor gondolkozatok el most ezen a kis ellépésen. Ez pedig nem más, mint hogy a D4-ről D5-re előlépünk a gyaloggal. Miért? Azért, mert a C6-on lévő huszár, ugye az egyetlen védője a B4-en lévő futónak, ugye? Tehát ennek a huszárnak van egy rossz hírem, valahova hátrafele kell mennie, ami mindig egy rossz hír. Egy tiszt számára, egy tiszt támadni szeretne, pláne egy
huszár nagyon idefele nem léphet, mert különben világos csak simán kiveszi az ő huszárjával, ugye? Tehát hátra lép. Most viszont van egy nagyon jó lépés a világosnak, még pedig nem más, mint a királynővel. Sakkadás az A4-es mezőre. És ugye sakban van a fekete király, bármit lép sötét, például egy futóval blokkolja, elesik a másik sötét futó, és a királynő már is támadja ezzel a lépéssel egyetemben a védtelen B7-es mezőt. Sötétnek meg kell ezt védenie, nyilván egy előrelépéssel, most viszont világos kihozhatja a másik huszárját is, vagy a D2-es mezőre, vagy esetleg a C3-as mezőre, és teljesen nyugodt jó játéka van. Például egy későbbi potenciális sötét sáncolás után, amint látjátok, a világosnak a futója nyugodtan hátraléphet veszély esetén ide a király mellé, plusz védekező tisztként, és érdekes módon ebben a szituációban a sötétnek más dolga nincsen, mint hogy esetleg a G és a H gyalogot, ugye elsőnek a H gyalogot, hogyha esetleg az nem elég, akkor a G gyalogot is elindítsa a sötét király ellen. Ugye a bástya is támogatja ezt az előrelépést, és miután sikerült megbontani a sötét előtti gyalog fedezéket, akkor a többi tiszt oda vonásával is könnyen mattot adhat. Ugye látjátok, a világos futó könnyen arra fele irányítható, mint a sötét futó már eleve nagyon jó lehetőségekkel tud élni a sötét király ellen. Tehát akkor ez nem volt jó, most visszaállítottam a lépéseket, ez nem volt jó a D7-ről a D6-ra való gyalog lépés. Ettől sokkal jobb, hogyha a sötét inkább a másik huszárját hozza ki, egy aktív helyre, és ezáltal még megkönnyíti a sáncolási lehetőségeket is. Közben elnézést, néha a vonalak nem onnan indulnak és oda érkeznek, ahová szeretném. Majd ebbe is belejövök, remélem. Szóval most, ugye amit látjátok, a gép már ki is jelölte a megfelelő veszélyt, hogy a védtelen E4-es gyalogot ugye felveheti a sötét, vagy leveheti. Ez viszont nem érdekli a világosat, ugyanúgy meg tudja lépni a D2-ről D4-re való lépést, és itt mindenféleképpen elsőre ki kell venni a sötétnek ezt a gyalogot. Hogyha hátrahúzza a futót, akkor nagy problémákba kerül. Ezt higgyétek el, sose lépjétek, ezt azért mondom, hogyha ti is esetleg ellenetek valaki olasz nyitás játszik, akkor ezt abszolút ne lépjétek, nagyba kerül a sötét. Csak simán kiveszi a gyalogot, és itt már a nyilakat már mutogatja is a gép. A sötét hiába veszi vissza, tehát ezáltal kiegyenlítve az anyagi egyensúlyt újra visszaállítva. Ugye világos rögtön mattadási veszéllyel él, az F7-es mezőre, hogy odalépne a királynővel, akkor matt lenne. Ugye ez ellen kénytelen védekezni a sötét, ez ilyenkor viszont ugye egy tisztet veszít újfent a sötét. Most megint visszaállítottam a lépéseket, tehát elsőnek mindenféleképpen ki kell, hogy vegye a sötét ezt a gyalogot. Szóval világos ilyenkor csak simán visszaveszi, és egy nagyon kényelmes pozíciója van újfent. Itt a legjobb lépés most érdekes módon most tényleg most sakkot adni. Ugye most annyira most nem jó kilépni, ilyenkor sötét, vagy sötét sakkját, hogy a világos valamilyen tisztel blokkolja, és nagy probléma nincsen. Egyébként körülbelül egyenlő az állás egyébként ebbe a szakaszban a játéknak. Viszont, hogy a sötét hátrahúzza a futóját, az egy nagyon rossz lépés. Elnézést, közben a gép úgy döntött, hogy mégis életre kell, pedig nem engedtem meg neki. Elnézést, tehát hogyha hátrahúzza a futóját,
innen, akkor már megint nagy problémákban van. A sötét, ugye az előbb mondtam, hogy a két gyalog milyenféle védőernyőként van helyen a táblán, és ugye egyszerre ugye helyet is tudtunk biztosítani, helyet tudtunk szerezni. Ugye hatalmas nagy lehetőségei vannak világosnak, oda navigálja a tisztjét, ahova akarja, és amint látjátok, sötétnek nincsenek gyalogjai, itt hiányoznak a gyalogok. Tehát világosnak mit kell tennie? Egész egyszerűen csak, amint látjátok, egész egyszerűen csak hátra szorítja a sötét tisztjeit, koordináció 0, egyetlen egy koordináció van, ez veszélyesnek tűnik, egyébként nem az. Ugye két tiszt is támadja a védtelen, és csak a király által védett F2-es mezőt. Ha hiszitek, ha nem, világost ez is teljesen hidegen kell, hogy hagyja, ugyanis van egy nagyon jó lépés, hogy kíváncsiak vagytok el és szeretnétek gondolkozni, akkor állítsátok meg a videót most, és gondolkozzatok rajta. Hát a nagyon jó lépés az pedig nem más, mint pedig a D6 gyaloggal még jobban üldözzük azt a szegény, sötét huszárt, ugye? Egyetemen sötét kiveszi, világos visszaveszi, és most sötét hiába fogja kettős támadásba a vezérünket és a bástyát is, ugyanis világost ez sem érdekli, hogyha esetleg nem a huszárral ütne be, hanem a futóval, hogy akkor is csak simán előre lépünk a királlyal, tehát csak kilépünk a sakkból, de inkább sokkal valószínűbb, hogy ezzel vennék ki a huszárral, és van egy nagyon jó lépése a világosnak, pedig a vezér B3, és hogyha sötét kiveszi a bástyánkat, akkor drágán fizet, jelen esetben a királynőjével fizet, ugyanis mi a legjobb lépés? F7-es sakk, a király egyetlen egy helyre léphet csak, F8-as mezőre. Itt most zölddel színezem azt, ahova nem léphet a király. Ugye látjátok? Ezt itt a futó és a királynő védi ezeket a mezőket. Nagy bajban van sötét. Ugyanis most világos lép, mi pedig aktiválja a másik futóját. Ugye ez a huszár, ez egy megkötözött bábú, nem tud innen ellépni. Világos innen kezdve megnyerte a meccset, ugye? Bármivel próbálkozik sötét, például megtámadni ezt a futót, már más nagyon nem is léphet, nézzétek meg, hova léphetnek a többi bábuk. Amiket még most zölddel színezek, az semmi. Azok meg sem mozdulhatnak nagyon, ugye? Akkor világosnak más dolga nincs ebben a helyzetből, mint hogy a gyaloggal kettős támadásba fogja két legfontosabb bábút a táblán, a királynőt, vagy a vezért és a királyt, ugye? Ez mattal egyenértékű lenne, amint látjátok, hogy mostani két zöld mezőt azt a fehér futónk, a világos futónk, másik kettőt, az pedig a gyalog, illetve a világosnak a sötét futója. Sajnos a magyarban nagyon rosszul jött át. De mondjuk a világosnak a fekete színen futója uralja, tehát kénytelen a királynő feláldozni saját magát. A legvégén a király kiveszi a védtelenné vált futónkat, de ebben a helyzetben mindenféleképpen a világosnak kell nyernie, ugye? Ezeket a számtalan hasonló vonal van, ugye a másik gyaloggal is elindulhatunk. De akkor is hasonló szituációba keveredik mind a sötét,
mind a világos ugyanabban a szituációban találja magát, ami mindenféleképpen világosnak kedvez. Tehát semmiféleképpen ne vonuljunk hátra a futóval, hanem ehelyett adjunk egy sakkot, ami után, hogy én mondjuk inkább a huszárral blokkolnám, egy sötét sáncolás után egy vezérrel való védekezés után, hogyha a sötét esetleg kiveszi, akkor ezzel is konkrétan csak a világos ját jobban, ugyanis még egy gyalog segíti a centrumát, ugye? Az előző példában egyébként láttátok azt is, hogy milyen erős együtt a két futópár, ha együtt vannak a táblán és van helyük mozogni, ezt majd a későbbiek folyamán bővebben is át fogjuk venni. Reméltem, hogy élveztétek a videót, és még mindenféleképpen visszatérek. Köszönöm a figyelmet és a türelmet, sziasztok!